Igazából 7,5 éve kerültem el Szombathelyről, és így azt mondom utólag, hogy ez volt a legjobb dolog, ami történhetett velem. Ugye 23 évesen rutintalan kapusként vettem a hátamra úgymond az országot, és igazoltam Békéscsabára, és akkor hál' Istennek egyből ugye feljutást ünnepeltünk NB1-ben. És azóta azt mondom, hogy az elmúlt 7,5 évben sikerült több mint 200 mérkőzésen, ugye később Cegléden és Dorogon kezdőkapusként játszanom, úgyhogy most így 31 évesen talán legjobb korban térek haza Szombathelyre. Örültem egyébként Németh Szabolcs megkeresésének, még egy éves szerződésem volt Dorogon, ahol nagyon jól éreztem magam. Az elmúlt 3 évet ugye Dorogon töltöttem, azt mondom, hogy a végére talán a klub első számú játékos, a csapatkapitánya lettem, de nem sok helyre jöttem volna egyébként onnan el, de Szombathely nyilván az volt, ami prioritást élvezett, tehát amint szó volt arról, hogy haza tudok esetleg térni, és ilyen körülmények között ilyen szurkolók előtt tudok játszani, nyilván ez volt számomra is, és amit kommunikáltam a Dorog felé, sikerült a két csapatnak megegyezni, úgyhogy nagyon bízom benne, hogy sikeres lesz a váltás mind az én szempontomból, mind a csapat szempontjából. Mit a cél egyébként a csapat, illetve egyénileg ebben a bajnokságban? Hát egyénileg nem is célt, inkább feladatot határozni magamnak az, hogy sérülésmentesen tudjam az elkövetkező éveket, és akkor úgy gondolom, hogy az NB2 meghatározó kapusa tudok lenni, és nagyon bízom benne, hogy sikerül feljutáshoz segítenem a csapatot, ugye ez sikerült már Békéscsabán. Még 5-6 évvel ezelőtt ugye feljutnunk, és annál jobb érzés nincs, amikor a szurkolók a vállukon viszik végig az embereket a városban. Ugye én azt megtapasztaltam, hogy vadidegenként úgymond, most itt Szombathelyen a saját városomban, hogyha ezt el tudnám érni, akkor azt mondom, hogy a pályafutásomnak egy nagyon meghatározó, vagy talán legnagyobb siker lenne, úgyhogy abszolút ez a cél így közép-hosszú távon, hogy újra NB1-ben tudjunk a Szombathelyen adásban játszani. Köszönjük és hajrá! Köszönöm szépen!